A Magyarországi Német Ének, Zene és Tánckarok Országos Tanácsa ez évben Mórra szervezte identitás erősítő tánctáborát, mely segíti a nemzetiségi együttesek munkáját. Az ország szinte valamennyi jeles táncegyüttesét képviselte pár, akik a táborban tanultakat kész koreográfiaként otthon kamatoztathatják. Nem véletlen a helyszínválasztás sem. A nemzetiségére büszke Mór városát azért is választotta a Landesrat, mert az Edelweiss együttes kimagasló eredményt ért el a tavaly minősítő megmérettetés során. Ez a magyarországi néptánc hagyományok átörökítéséről és arról, hogy a meglévő együtteseink repertoárjukat tudják bővíteni, Vencő József és Maningen Miki örökségéül szeretnénk éves szinten ezeket a táborainkat úgy megtartani, hogy a tánccsoportaink tudják bővíteni a repertoárt, és az országrészeink táncait másik országrészekbe is táncolni tudják. Az első tánctáborunkban 30 fő volt, az idén most már 64-en vagyunk. Rájönnek ők is, hogy bővítik a repertoárjukat vele, és egyre többen jelentkeznek, most sajnos már korlátainkat a létszámhatárok és a termek nagysága okozza. A kulturális hagyományápolás tekintetében a nyelvművelés mellett kiemelkedik a tánckultúra megőrzése minden település büszke viseletére, tánckincsére, mely legtöbb helyen lejegyzett akadémiai gyűjteményben megtalálható. Ezeket teszik a koreográfusok újra élővé, és autentikus forrásból táplálkozva a produkció eredeti marad. Az elmúlt években én a saját koreográfiáimból tanítottam be négyet, Blöckner Jánostól tanulnak az idén egy koreográfiát, Nagy László barátom tanította már két koreográfiáját, Mausz Mihály adott elő egy koreográfiát, amik a magyarországi német néptánc hagyományokon alapulnak mindenképpen, mert ez a jövőnk, és ebben látjuk azt, hogy tovább élhet a kultúránk. Mi a saját kultúránkat csak úgy tudjuk megőrizni, hogy az időseinktől 70-es, 80-as években felgyűjtött, illetve az akadémiákon még fellelhető néptánc hagyomány lépéseket, motivumokat fűzzük suite-szerű feldolgozásként színpadra. Nyilván a hagyományban, a hétköznapokban ezek nem színpadra épülő táncok voltak, viszont fennmaradtak írásban, videókon azok a lépésanyagok, amiket tudunk használni, és csak mindenképpen a saját magyarországi német népzenénket felhasználva tesszük ezt. Az együtteseknek is jó, hogy tudnak egymásról, nem konkurenciája egymásnak, hanem a múlt tudásának őrzői, akik fontos feladata a tudások átadása is. Mivel ugye az ország minden részéből jövünk, barátságok köttetnek és munkakapcsolatok, tehát már eljutottunk oda, hogy vannak együtteseink, akik ősbemutatóként 3-4 településről összejöve adták elő, mutatták be az évfordulós műsorukon a tánctáborba tanult koreográfiát. Tehát nagy barátságok köttetnek és szakmai kapcsolatok. Mindenképp el tudjuk egymást érni, motivumgyűjtéseknél, kották gyűjtésénél és zeneanyagok gyűjtésénél. A tornateremben begyakorolt táncokat aztán saját települési népviseletben is bemutatták a csoportok képviselői, aztán jöhet a múhely munka otthon. A táncvezetők feladata most a saját együttesük tanítása lesz, hogy mindez, amit itt tanultak, otthon is megvalósuljon.